Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, jöjjön még több Overwatch, ajánlom szeretettel az előző videókat, ugorjatok el a csatornámra, nézzetek bele. Ugye ebben a kis sorozatban azzal foglalkozunk, hogyha újak vagyunk egy shooterbe, vagy éppen belecsöppenünk egy idő után, már megjelent ez a shooter, és mi azután csöppenünk bele, hogyan alakítsuk úgy a játékunkat, hogy kezdőként is a profik között már legyen valami sikerélményünk, és tovább folytatjuk ezt a játékot. Na most, az Overwatch egy nagyszerű játék abból, hogy visszajelzéseket ad neked arra, hogyha valamit jól csinálsz, és hogyha valamit nem csinálsz jól, akkor se rontja el a kedvedet, mondjuk egy Call of Duty-val ellentétben. És ugye erről beszélgettem egy előző videóban is. Na most, az igazság az, hogy az Overwatch törekszik egy olyan részre is, hogy csapatszinten értékelje a munkásságodat, és csapatszinten legyetek jobbak, csapatszinten segítsetek egymásnak. Na most a napokban játszottam a haverokkal, és egy apró dolog tűnt fel, ugye teljesen voltunk, dumáltunk, és mindenki mondta a magáét, mi hogy kell, beszélgettünk, szórakoztunk, és akkor mindenki ugye felhívta arra a figyelmet, amire kell, ott van Pharah, ott van Reinhardt, ott van Tracer, ott van ez, ott van az, és nagyszerűen működött a dolog, és rájöttem egy problémára, illetve felfigyeltem egy problémára, hogy inkább úgy mondjam, és nagyjából, tehát arra rájöttem, hogy képzeljétek el, olyan 10 meccsből olyan hetet elvesztettünk, és egyik srác, például ezek között már évek óta együtt játszunk, évek óta ismerem, természetesen Overwatchba, hogy is most kerültünk össze, most szokunk össze, és a csapattal is, akivel ott voltunk, ugye most szokunk össze, de mégis elvesztettünk 10 játékból hetet, és tisztában vagyok vele, hogy abban a csapatban lévő összes ember nem ma kezdte a shooter karrierjét, és nagyon benne vannak, és tudják, hogy hogyan kell játszani egy shooter, és nagyon tudják, hogy kell játszani Overwatch-sal is, mert láttam őket akcióba is, mindegyik nagyon profi. Viszont feltűnt valami, ami úgy gondolom, hogy nagyon befolyásolja azt, hogy ki nyeri meg a játékot ebből a szempontból. És úgy érzékelem, még akkor is, ha nem csapattal játszotok, ha nem ismerőssel játszotok, hanem ugye valaki idegennel, úgy érzékelem, hogy ezek fontos része az, hogy észben tartsuk egy kicsit, hogy figyeljünk arra is egy kicsit, mert lehet, hogy hozzájárul ahhoz, hogy többet tegyünk hozzá a teamplayhez. Na most, amit észrevettem, az az volt, hogy ugye mindenki mondta, vigyázz, ott van ez, vigyázz, ott van ez, vigyázz, ott van amaz, és akkor így felhangzottak mindenkit, ú, megvan, elkapta, ú, double kill, ú, triple kill, és akkor én így egyszer csak így mondom a barátomnak, hogy figyelj, ott én is ott voltam, én inkább úgy látom azt a szempontot, hogy a felét te fel én szedtem le, mert nekem azt írta ki mondjuk, hogy 50%-os ugye elimination, vagy valami, és az egészet úgy vették le, mint hogyha a saját killjük lenne az egész, mint hogy másik csapat nem lett volna ott, és a saját killjük lett volna az egész. Tehát volt egy játék, ami kifejezetten Reinhardt-tal voltam, 3 percet töltöttem az objektív mellett, az majdnem a teljes idő, ugye, amíg végigmegy el checkpointig legalább a kocsi, amiről beszélünk, és közben volt az én egyik nagyon jó barátom, ő Genjivel ment, és szétdarálta az ellenfelet. De tényleg szétdarálta az ellenfelet, és a végén kiukadtunk oda, mondta, hogy úristen, nagyon sokat hozzátettem ahhoz, hogy a csapat nyerjen, és eszembe jutott az, hogy végül is ott voltam Reinhardt-tal, 17 000 damage-et nyeltem el, mint végül kiderült a játék végére, 3 percet, több mint 3 percet eltöltöttem az objektív mellett, magyarul, ugye egy célpontot adtam nekik, amit lőhettek, és vittük közben az objektívet, és emellett Genji kiteljesedhetett a harcában, és eljutottunk odáig, tehát ugye észrevettem azt, hogy szeretjük a sikert. Ez természetes dolog, szeretjük, hogyha elismer minket a játék, szeretünk jól játszani, és ez természetes dolog, hogy így van. De ne feledjük el, hogy csapatban azért tudunk jól játszani, mert ott van a másik, és ő megengedi nekünk, hogy tudjuk azt a játékot játszani, hogyha ő alkalmazkodik ahhoz, amik mi vagyunk.
Nos, a dolognak a lényege az lett volna, hogy ha például én nem Reinhardt-tal jövök, hanem mondjuk Farával, akkor Genji is több időt lett volna kénytelen eltölteni a kocsi mellett, és nem a saját játékát játszani, hogy haladjon a kocsi. Én se tudtam volna saját játékomat játszani, már ugyanúgy több időt kellett volna eltöltsek a kocsi mellett. A lényeg az, hogy értékeljük azt, amit a csapattársunk nyújt, és amellett, ami nagyon fontos, hogy használjuk ki azt, amit a csapattársunk nyújt. Ha a csapattársunk látjuk, hogy azt a játékot játsz, és úgy azt a játékot játsz, akkor használjuk ki, mert attól lesz nekünk is sikerelmünk, akkor ki tudunk teljesedni mi is annak az adott karakternek a játékában. Ha ez nem történik meg, akkor nem fogunk tudni úgy játszani. Ha csak a neved mellett, vagy az eliminated mellett nem írja azt, hogy 100, és ezt nem írja 20-szor egy játékban, az a siker nem csak a tiéd, ahhoz a sikerhez nem csak te tettél hozzá. Szóval az egész csapat szinten van. Azért tudsz kijönni első helyen killekbe, mert valaki már belelőtt abba valakibe, és te hozzájárultál ahhoz a valakihez. Ha csak nem írja ki, hogy 20-szor elimination és a 100, és tényleg te ölted meg, csak és te ölted meg 20-szor 20 embert ebbe a játékba, és ezt úgy írja ki, hogy 100, akkor az a kill nem biztos, hogy tiéd, az a kill azért lehetett a tiéd, mert a csapatod hozzájárult ehhez, hogy az legyen, hogy hozzájárult ahhoz, hogy te a játékodat tudj játszani. Figyeljünk egy kicsit arra, amit a csapat csinál, hogy tudjuk a saját játékunkat játszani. Lehet, hogy ez egy kicsit botránkeltő videó volt. Úgy érzem, hogy erről kellett beszélni. Egy Overwatch szintű csapatjátékon ne akarjuk egyedül megnyerni a játékot, mert valószínűleg nem sikerül. Jártam úgy, hogy 5 soldierrel, 6 soldierrel futottunk neki a játéknak, és nagyon jól haladtunk egy bizonyos ideig, aztán az ellenfél csapat egyet gondol, és behozta az összes tank karaktert, ami létező volt, és ledaráltak minket a francba. Szóval ezzel csak azt akartam jelképezni, hogy olyan, mintha csak Soldier 76 lett volna a pályán, de az ellenfélben ott volt Reinhardt, ott volt D.Va, ott volt Winston, és minden olyan tank karakter, Roadhogot, és minden olyan tank karaktert behoztak elünk, mivel a Soldier végül semmit nem tudott kezdeni. Szóval egy jelkép arra, hogy ha egy vagy, egyedül az egész pályán, és a csapatodat nem veszed figyelembe, akkor vége a partinak. Nos, ennyi lett volna. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Someone call a doctor? Valami nagyon jó. Let's get you back out here.